Sziasztok! Folytatjuk a legjobb, maximum 200 000 forintos órákat bemutató sorozatunkat. A mai videóban az én kedvenc everyday, azaz hétköznapi óráimról lesz szó. A búvárórákhoz hasonlóan ezeket a modelleket is 3 alkategóriába sorolva fogom bemutatni, külön fogunk foglalkozni mechanikus, kvarc és végül mikrobrand órákkal. De még mielőtt tovább lépnénk a mai modelljeinkre, tisztázzuk azt, hogy pontosan milyen típusú órákra számíthattok ebben a videóban. Számomra egy jó hétköznapi óra legfontosabb ismérve a sokoldalúság, azaz egy ilyen modellnek elég elegánsnak kell lennie ahhoz, hogy jól mutasson inggel és zakóval hordva üzleti környezetben, ugyanakkor eléggé sportosnak kell lennie ahhoz is, hogy ne legyen olyan érzésünk, hogy a csuklónk smokingba öltözve jelent meg a családi lángosozáson. Ebből következik az is, hogy nem árt, ha nem kapunk rögtön szívinfarktust, ha víz éri az óránkat, ezért egy jó hétköznapi modellnek szerintem minimum 50, ideális esetben pedig inkább 100 méteres vízállósággal is rendelkeznie kell. Természetesen ezeket a kritériumokat pár búváróra és kronográf is minden további nélkül teljesíti, de mivel velük külön videókban foglalkozom, ilyen modellekről most nem fogunk beszélni. Mielőtt rátérnék a mai óráinkra, azt továbbra is szeretném hangsúlyozni, hogy nem kell halálosan komolyan venni a listát. Ha van olyan modell, ami szerintetek szerepelhetett volna a videóban, de kimaradt, azt írjátok meg a kommentekben. Ezzel rá is térhetünk a mai mechanikus óráinkra. Itt az első modellünk a 110 000 forintos áru Seiko SRPE 55, ami minden hibája ellenére árkategóriától függetlenül az abszolút kedvenc hétköznapi óráim egyike. Mondom ezt úgy, hogy az SRPE 55 a specifikációit tekintve egy teljesen átlagos Seiko 5 modellnek mondható, 40 mm-es a tokátmérője, egy házon belüli 4R35-ös automata szerkezet dolgozik benne, 100 méterig vízálló, Hardlex óraüveg védi a számlapját, és a fémszíja nagy jóindulattal sem nevezhető minőséginek. Viszont ami messze kiemeli az SRPE 55-öt a mezőnyből, az a dizájnja, ami úgy jött létre, hogy a Seikónál addig reszelgették a legendás SKX búváróra formáját, ameddig egy kifejezetten jó arányokkal rendelkező sportórát kaptak belőle. Ennek az lett az eredménye, hogy az SRPE 55 egyszerre egy végtelenül sokoldalúan hordható sportmodell, és egyben tisztelgés is a Seiko történetének talán legsikeresebb búvárórája előtt. A következő mechanikus óránk a tavalyi év egyik legnagyobb sikertörténete, ez a Citizen integrált fémszíjas modellje, a Tsuyosa. Valami biztos történhetett a Citizen házatáján a 2010-es évek végén, mert azóta gyakorlatilag minden évben alkotnak legalább egy igazi slágermodellt, ráadásul úgy, hogy a gyártók többségéhez hasonlóan ők még mindig nem szálltak el az áraikkal. A Citizen Tsuyosa ugyanis annak ellenére, hogy egy 8 féllengés számú Miota szerkezet dolgozik benne, zafír védi a számlapját, és az árához képest a szíja is rendben van, a mai napig nem kerül többe 100 000 forintnál, aminek a fényében az 50 méteres vízállóságot sem tudom a szemére vetni. A Tsuyosa egyetlen komponense, amit jogosan érhet kritika, az a csat, ami tökéletesen ellátja a funkcióját, de mégis egyértelműen ez az óra leggyengébb része, amitől, ha nem tetszik, az integrált kialakítás miatt nehezen tudunk szabadulni. Valószínűnek tartom, hogy a Citizennél is felfigyelhettek a csatot ért kritikákra, ugyanis a nemrég bejelentett kis másodperc mutatós Tsuyosa bőrszíjjal és egy újra tervezett pillangó csatos fémszíjjal is elérhető lesz majd. Én egyébként élnék a gyanúperrel, hogy a képeken zseniálisan mutató Gioché mintájú számlapnak és a továbbra is barátságosnak mondható 130 000 forintos árnak köszönhetően ez lesz a 2024-es év egyik Citizen slágere. Bár tudom, hogy nem kifejezetten órarajongói márka, a Tsuyosa mellett zárójelben azért mindenképp felhívnám a figyelmeteket a Bering Arctic Circle névre keresztelt modellcsaládjára is, ami a dán minimál dizájnját leszámítva kísértetiesen hasonlít a Citizenhez, árban és minőségben is. A következő mechanikus modellünkért köszönetet mondhatunk az órás közösséget évek óta válogatott rondaságokkal terrorizáló amerikai illetőségű Invicta csoportnak, ugyanis ha nem vásárolták volna fel a nagymúltú Glycine-t, akkor szinte biztos, hogy nem találkozhatnánk a svájci gyártó óráival ezen az árszinten. Így viszont kereken 200 000 forintért egy kivételesen jó minőségű katonai stílusú sportórát tudunk venni,
a Glycine Combat 6 Vintage legszembetűnőbb látványeleme, a hatalmas méretű domború zafírkristály, amit ebben az árkategóriában egyáltalán nem szokványos módon 3 réteg tükröződéscsökkentő bevonattal láttak el. A Combat 6 Vintage-ben szolgálatot teljesítő óraszerkezetet sem mondanám megszokottnak a 200 000 forintos mezőnyben. Ez egy Sellita SW201, amit a nyitott hátlapnak köszönhetően működés közben is meg tudunk nézni. A Combat 6 a visszafogott dizájnjának köszönhetően szinte tökéletes katonai jellegű óra hétköznapi használatra, egyedül az 50 méteres vízállóságára és a vintage jelzőhöz mérten nagynak számító 43 mm-es tokátmérőjére érdemes odafigyelni az iránta érdeklődőknek. Az utolsó 2 mechanikus óránkkal kicsit túlszaladtam a mai limitünkön, de az Orient Star hétköznapi sportmodelljeit mindenképp szerepeltetni akartam a mai listánkon, abból az egyszerű okból kifolyólag, hogy 260 000 forint körüli áron ezeknél komolyabban összerakott mechanikus órát jelenleg nem lehet kapni. Azért az Orient a szokásához híven nem könnyítette meg az óráik méltatását, mert a 39 mm-es átmérőjű, fekete számlapos modelljüknek a jól csengő REAU 000-4B00B, a 42 mm-esnek pedig a szintén hangzatos REAU 04-02B00B nevet adták, úgyhogy én a továbbiakban csak 39 mm-es, illetve 42 mm-es sportmodellként fogok hivatkozni rájuk. Viszont ha túltesszük magunkat az Orient nem túl felhasználó barát névadási szokásain, akkor 260 000 jó magyar forintért a svájci középkategóriát minőség terén erősen szorongató modelleket tudunk venni, kevesebb, mint féláron. Mindkét modell számlapját tükröződéscsökkentett zafírkristály védi, 50 órás járástartalékú F6N43-as Orient Star szerkezet teljesít bennük szolgálatot, és mindkét modellnek japán óráktól nem megszokott módon teljesen rendben van a fémszíja és a csatja is. A dizájnon és a méreteken kívül az egyetlen említésre méltó különbség a két modell között, hogy a kisebb óra 100 méterig, a nagyobb pedig mindössze 50 méterig vízálló. És ezzel rá is térhetünk a mai kvarc kínálatra, ahol 2 Tissot modellel fogunk kezdeni. Ezek közül az első óránk nem lehet más, mint a hétköznapi műfaj egyik etalonja, a nagy sikerű Gentleman. Bizonyos szempontból ez az óra az én szememben a Seiko SRP-je ellentéte, ugyanis ha pusztán a specifikációit nézzük, a Gentlemanen nagyon nehéz kifogást találni. 180 000 forintért nagyon korrekt, tükröződéscsökkentett zafírkristályt, egy megbízható és pontos ETA F06 115-ös kvarc szerkezetet és a kategória egyik legjobb fémszíját kapjuk. Ráadásul a megjelenését is nehéz kritizálni, mert a Gentleman egy teljesen egyedi Tissot design, ami aztán tényleg minden élethelyzetben megállja a helyét. Úgyhogy a Gentleman minden szempontból egy kiváló óra, az én személyes problémám vele az mindössze az, hogy nekem egy kicsit túl steril a formavilága. A következő Tissot óránk az ebben az árkategóriában szintén megkerülhetetlen PRX. A PRX a 2021-es megjelenése óta a Tissot magasan legjobb eladásokat produkáló modellcsaládja, ami miatt a Swatch csoporttól megszokott módon gyakorlatilag nem telik el úgy hónap, hogy ne jelentenének be egy új változatot. Ennek köszönhetően elképesztően sokféle PRX közül tudunk válogatni, létezik 35 és 40 mm-es hárommutatós, valamint 42 mm-es kronográf változat, elérhető automata és kvarc szerkezetekkel, és gyakorlatilag a szivárvány minden színében kapható, de még aranyozott változata is van. Minket ebben az árkategóriában a 2021-ben legelőször bejelentett 40 mm-es kvarc változat érdekel, ami itthon 160 000 forint körüli áron érhető el, és a Gentlemanhez hasonlóan 100 méterig vízálló, ugyanúgy egy ETA kvarc szerkezet dolgozik benne, és tükröződés csökkentett zafírkristály védi a számlapját. A Quartz PRX modellnek a legnagyobb erőssége az integrált fémszíja, ami miatt senki sem fogja lehúzni a WC-n a Royal Oak-ját, de 160 000 forintért cserébe ennek valóban egészen lenyűgöző a minősége. PRX iránt érdeklődőknek azt azért érdemes tudniuk, hogy a barátságosnak tűnő 40 mm-es tokátmérő ebben az esetben csalóka lehet, mert a valóságban ennél jelentősen nagyobbnak érződik az óra, úgyhogy mindenképp érdemes felpróbálni.
A következő kvarc modellünk nagyon közel áll hozzám, ha valaki egyszer arra ítélne, hogy holnaptól egyetlen egy órát hordhatok csak az életem végéig, és nem költhetek többet 200 000 forintnál, akkor nagyon valószínű, hogy a Casio Oceanus S100-as modelljét választanám. Ez az óra 130 000 forint körüli áron egészen elképesztő tulajdonságokkal bír, teljes egészében szuperkemény felületű titánból készül, ami miatt mindössze 90 grammot nyom, tükröződéscsökkentett zafírkristály védi a számlapját, és 100 méterig vízálló is. Ezen felül pedig a Casio 5232-es TUF Solar modulja dolgozik benne, ami napelemes, pár gombnyomással tudunk rajta időzónát váltani, és naponta szinkronizálja az óránkat a legközelebbi atomórával, így mindig tökéletesen pontos időt mutat. Emellett az S100-as szerintem annak ellenére, hogy lassan 12 éve a piacon van, továbbra is az egyik legjobban sikerült Oceanus design, aminek az értékéből egyedül az indokolatlanul sokat használt kék szín veszel valamennyit. Az utolsó mai kvarcóránk pedig a Bulova Jetstar. Ez a modell az 1973-as eredeti Bulova Jetstar alaposan átdolgozott újrakiadása, ami a megjelenését és a tudását illetően is a mai listánk egyik legegyedibb darabja. Az igazat megvalva, a modell 2023-as bejelentésekor az én első reakcióm az volt, hogy már megint túl sok varázsgomba fogyhatott a Bulova design részlegén, különösen amikor megláttam az aranyozott, mustársárga fekete számlapos változatot, de aztán úgy voltam vele, hogy igenis szükség van egy ilyen órára, mert a nagyobb gyártók elvétve mernek ilyen radikális megjelenésű modellt a piacra dobni. Különleges órát keresőknek további jó hír, hogy a Jetstarban dolgozó kvarc szerkezet sem épp nevezhető hagyományosnak, ugyanis ez egy 262 kHz-es ultrapontos kaliber, ami a szokásos 1 helyett másodpercenként 16-szor mozgatja a másodperc mutatót. Emellett a Jetstar a 180 000 forint körüli áráért cserébe kifejezetten jó specifikációkkal bír, a Citizen csoporttól elvárt módon kiváló a minőségérzete, zafír az óraüvege, és jó minőségű a fémszíja is. Az egyetlen dolog, ami kívánnivalót hagy maga után, az a mindössze 50 méteres vízállósága. És ezzel elértünk a mikrobrand modelljeinkhez, ahol a legelső óránk a Trasca Summiteer 38 mm-es változata. A floridai illetőségű Trascát 2018-ban alapították, és az azóta eltelt pár év alatt jelentős rajongótáborra tettek szert órás körökben, ami szerintem alapvetően két dologra vezethető vissza. Először is a Trasca nagyon könnyen beazonosítható, egyedi arculatú modellekkel rendelkezik, amik ügyesen ötvözik a modern és vintage látványelemeket. A Summiteer esetében ez például úgy néz ki, hogy a számlapját a máig népszerű 1963-ban megjelent 1063-as referenciájú Rolex Explorer inspirálta, amire egyébként a Summiteer név is utal, viszont a tok és a fémszíj ennél jóval modernebb stílusú. A Trasca másik szimpatikus tulajdonsága pedig az, hogy igyekeznek érezhetően többet nyújtani a hasonló áru mikrobrandeknél a specifikációik terén. A Summiteer acélfelületei például karcáló bevonattal vannak ellátva, a belsejében a Miyota Premium 9032-es szerkezete kapott helyet, és a csatjába egy saját tervezésű gyorsállítót is beépítettek. Az egyetlen igazi hátránya a Trascának, hogy mára az áraikat is a népszerűségükhöz igazították, úgyhogy a Summiteer valamivel túllóg a mai keretünkön, mert 232 000 forintba kerül. A következő mikrobrand óránk a Sternglass legnépszerűbb modellje, a Hamburg Automatic, ami a Bauhaus stílus kedvelőinek lehet különösen érdekes. A német minimalista dizájn miatt a Hamburg egy rendkívül egyszerű kialakítású óra, ami egy tükörpolírozott, 42 mm-es átmérőjű tokból és egy végtelenül funkcionális, letisztult számlapból áll. A Hamburg egyik különlegessége, hogy nem csak a klasszikus Bauhaus tört-fehér színben működik jól a minimalista stílusa, hanem a fekete számlapos változata is kifejezetten jól sikerült, olyannyira, hogy magamnak én mindenképp ezt választanám. A Hamburg a Sternglass oldalán vásárolható meg a videó készítésének az időpontjában 160 000 forintért, amiért cserébe dupla tükröződéscsökkentett bevonattal ellátott zafírkristályt, egy Miyota 8215-ös automata szerkezetet és 50 méteres vízállóságot kapunk. A következő óránk a Dan Henry 1972 Automatic,
Keményvonalas Top Gun rajongóknak rögtön ismerősnek tűnhet az 1972 automatik formavilága, ami nem a véletlen műve, ugyanis az 1972 kronográfhoz hasonlóan ennek a dizájnját is az 1986-os első Top Gun filmben szereplő Orfina Porsche Design kronográf inspirálta. A filmes kapcsolódása mellett az 1972 automatik további különlegessége, hogy két időzónát tudunk vele egyszerre megjeleníteni, a külön koronával működtethető GMT gyűrűje segítségével. Az 1972 automatik jelenlegi ára 135 000 forint körül mozog, ezért cserébe egy visszafogott méretű, 41 mm-es átmérőjű tokot, tükröződéscsökkentett zafírkristályt, egy 8 féllengés számot végző Miyota 8215-ös óraszerkezetet és 100 méteres vízállóságot kapunk. Ezzel elérkeztünk a mai utolsó óránkhoz, ami szerintem egy méltatlanul kevesek által ismert design remekmű, ez pedig nem más, mint a Visitor Linden. A 2013-ban alapított amerikai Visitor mikromárka összesen 3 óratípusból álló kínálatának a Linden a legkonzervatívabb tagja, de ez távolról sem jelenti azt, hogy egy szokványos modellel lenne dolgunk, ugyanis a Lindennek gyakorlatilag minden négyzetmilliméterén találhatunk valami egyedi stílusjegyet. Az óra a specifikációi terén kevésbé mondható izgalmasnak, 39 mm-es átmérőjű a tokja, a Miyota 9015-ös szerkezete dolgozik benne, tükröződéscsökkentett zafírkristály védi a számlapját, és sajnos mindössze csak 50 méterig vízálló. Ezt a csomagot 220 000 forintért tudjuk megvenni a Visitor honlapján keresztül. És ennyi órával készültem nektek mára, remélem sikerült mindenkinek mutatnom legalább egy-két új szimpatikus modellt. Külön köszönet mindenkinek, aki eljutott a videó végéig, nem sokára érkezem a 200 000 forintos kronográf órákkal. Sziasztok!